Figyelem! Újra föl fogjuk venni, még egyszer, jó? És amikor elkezdünk együtt énekelni, akkor kell majd szépen lassan ide csorogni, jó? Ezt kéne megpróbálni csinálni, és szépen hangosan, nagyon jól énekeltetek. Valamit kérdeztek türelmezek és előtt énekelni. Van még tej a telepőn. Megoldottuk azt a technikai problémát, amitől féltük, úgyhogy most már csak a hang felvételre van szükség. Köszi szépen a türelmet! Köszönjük szépen! Szeressük egymást, figyeljünk oda egymásra, tiszteljük másnak a vallását, másnak az életét, és ne háborúzzunk, erről szól. Voltak emberek, akik még dalszöveget sem néztek, voltak ilyen kisebb kis kórus csoportok, akik frankon megtanulták a dalt, a beszállást, belépést, a dinamikai jelzéseket is figyelembe vették. Most sok energiát kaptam ettől a flashmobtól, meg nagyon sok szeretetet, meg támogatást, úgyhogy próbálom megőrizni a hitemet, az erőmet, hogy csak a feladatra koncentráljak, és készen állok arra, hogy képviseljem az országot Bécsben. A legviccesebb állatnév. Na kié? A juhé! Na jó, sziasztok! Szia!